Elromlott a nemzetközi űrállomás hűtőrendszere, közölte az amerikai űrkutatási hivatal szerdán. Valószínűleg egy szelep hibásodott meg az egyik pumpában. Szerencsére. Sajnos mese nincs, ezt is nekem kell megjavítani. Egy riasztószerelő ott segít, ahol tud. Indulok. Én fogok vezetni. Így vezetett a kocsit megállítani. Elnézést, most így elmegyek, gyerek. Oké, először csak legugolok, hogy mit szól a súlyok. Bírod a menni? Ne rögj, nem azért. Micsoda? Hátulra nézek, indul az űrprogram. Irány a hold! Először egyenlősen vele. Jó. Luke, én úgy húzom már elég. Olyan napot lesne. Rád és ne. Hogy hozták fel ide? Ezek úgy gondolom a fogásnak. Emelj, fölfogja. Emelj, bírod? Aha. Valamit tartsuk. Az inkább vettünk volna vitára, hogy hát most fogjuk. Luke, én húzom. Igen, középen fogom a balanszot, mert eldőlnek. Most jön a vides. Ez kellett volna Robitól a 360 fokos kamera fejtetődre. És a gyalog így Gyalog így? Hát mi? Nem. Jó. Kevés tartson. Most magasan vagy ilyenkor, nem tudok majd most. Kis lépés az embernek. De nagy lépés az emberiségnek. Luke, én vagyok az ott. Megy? Jaj. Rita, te vagy a mindenem. Szerelmünk habtiszta kimosom. Jó? Aha. És akkor így menjünk végig, jó? A végtelenbe és tovább. Ez ilyen lélegeztetőgép? Csöpög belőle a hidrogén. Returning to the space station, paving the way for future missions beyond.